A szemcseppeken kívül találkozhatunk még számos szemgéllel, illetve szemkenőccsel is a szemészeti terápiák során. Ezeknek viszkozitása, illetve sűrűsége eltérő lehet, fontos, hogy mindig sűrűség alapján határozzuk meg a készítmények sorrendjét. A cseppektől indulóan mindig a legsűrűbb készítmény legyen az utolsó a sorban. Vannak úgynevezett gélcseppek, melyek ugyanúgy cseppennek a szemfelszínre, illetve vannak ennél sűrűbb gélek is, illetve kenőcsálagú készítmények, ezeknek a cseppentése általában picit nehezebb. Szemcseppekkel ellentétben a géleknél relatív mennyi az egyszeri adag, de fontos, hogy nem kell sokat cseppenteni, kis borsonyi mennyiség is bőven elegendő, ami ellátja a feladatát. Szemgéleknél is érdemes felfelé tartani a kutya fejét, majd finoman széthúzni a szemhéjakat. A géleket cseppenthetjük a szem felső részére, vagy akár az alsó kötőártyazsák területére is. Figyeljünk, hogy a flakon hegyét ne érintsük hozzá a szemhez, illetve cseppentés után nem kell ujjal sem maszatolnunk, a kutya szépen elpislogja a géleket. Ha marad egy kis gél a szemhéj szélén, kozmetikai vattapamaccsal tudjuk szépen letörölni. Bizonyos kenőcsök után picit homályosabb lehet a kutya szeme, ettől ne ijedjünk meg, ez teljesen normális, 5-10 perc alatt szépen elmúlik.